A Bond események. A holocén időszakban az utóbbi körülbelül 11.700 évben bekövetkezett ismétlődő, hirtelen klímaingadozások, amelyek a nagy mennyiségben leváló jéghegyek által a közép- és észak-atlanti óceánba szállított üledékek alapján azonosíthatók. Főbb jellemzők. Ezek az események elsősorban a jégtáblákból leszakadt, kavicsot és törmeléket szállító jéghegyek áramlásából következtethetők, amelyeket az óceánfenéken társítottak az éghajlati hullámzásokhoz. A Bond események ciklikusak, körülbelül 1000-1500 évente fordulnak elő. Bár az eredeti 1470 éves ciklus kérdéses, mert újabb kutatások 1000 éves ciklusokat valószínűsítenek. Ezek a periódikusok globális jelentőségűek, feltűnő egyezést mutatnak az Amerikai Egyesült Államok tavainak vízszintjével, az ázsiai monszum gyengülési időszakaival, illetve a közel-kelet szárazabb periódusával, ahol Herrick és Bond eseményeket is nyomoznak. Holocén Bond események időrendje. A holocénben 8 jelentős Bond eseményt azonosítottak, amelyekhez a történelmi és kulturális változások is részben köthetők. 500 évvel ezelőtt kis jégkorszak, Little Ice Age. 1400 évvel ezelőtt népvándorlások kora volt. 2800 évvel ezelőtt késő bronzkori civilizációk összeomlása. 4200 évvel ezelőtt egyiptomi óbirodalom összeomlása, átalakulása. 5900 évvel ezelőtt neolitikus civilizációk hanyatlása. 8200 évvel ezelőtt bibliai özönvíz időszaka. 9400 évvel ezelőtt Európa ázsiai lehűlési epizódok. 11.100 évvel ezelőtt fiatalabb díjaszból boreális szakaszba átmenet. Klíma-paleontológiai jelentőség és mechanizmus. A Bond események főként az Atlanti-óceán óceánáramlási rendszer, AMOC változásaihoz, naptevékenységhez és a jégtakarók instabilitásához kapcsolhatók. Mintázatuk hasonlít a jégkorszakban korábban tapasztalt Dansgaard-Ozenger eseményekre, de ezek főleg glaciális periódusban zajlottak. Globális hatásuk nem mindenhol egyforma. Elsősorban az északi félteke klímáját befolyásolják. A Bond események így a holocén klímatörténet részei, amelyek nem csak az éghajlatot, hanem a történelmi, kulturális folyamatokat is befolyásolták. Értelmezés. Ez azt jelenti, hogy a 24 000 év fele éppen egy Bond esemény. Akkor az emberi civilizációt ez az esemény is ciklikusan befolyásolja, nehezítve az életet a bolygón. Tehát a precesszió az Atlanti-óceáni óceánáramlási rendszer, AMOC is befolyásolja, és ezzel együtt a bolygó klímáját, beleértve az eljegesedést és a felmelegedést, amit épp most élünk meg. A Bond esemény szerint épp most egy interglaciális periódusban vagyunk. A nagy kérdés, hogy mikor van vége a periódusnak, és zárul az esemény, ami egyben a 26 000 éves ciklust is zárja. Ha ezt tudjuk, akkor fel is tudunk készülni. A kérdésem, van, aki tudja? És van, aki fel is készül? Erről egy videót is készítek, mert szerintem van, aki készül, és el is mondja, csak szépen tálalja, amit mi máshogy értelmezünk. Ez a szép az egészben. Szép napot nektek, sziasztok!